Sziasztok! Az egyik biciklinken eltörött a hátsó kosarat tartó műanyag. Ma ennek a javítását mutatom be. Ugye készülhetne ez az alkatrész jó minőségű normális anyagból is, de akkor sosem menne tönkre. Na majd most. Legelőször pillanatragasztóval helyreállítom az eredeti darabot, persze nem azért, hogy ezzel le is tudjam a javítást, hanem hogy méretet tudjak venni, illetve lássam, hogyan állt eredetileg. Bár elsőre íves cifra alkatrésznek tűnik, a két csavarszem lényegében egy síkban van, úgyhogy egy 5 mm-es vaslemezből ugyanúgy elkészíthető, és közel azonos lesz a fontos helyeken a vastagsága. Amíg még szálban van a vas, feljelölöm a fulatok helyét, és el is készítem azokat, hiszen egyben könnyebb megfogni. Majd sarokcsiszolóval a szabad végeket le is kerekítem. Végül a túloldalon is elkezdem a lekerekítést és levágom a darabot. A lekerekítést csiszolótárcsával hozom végleges formára. Ideje előzetesen felpróbálni, hogyan is áll ezek után a kosár. Menet egyik furatba sem kell, hiszen alul a vázban van a menet, még felül egy önzárónya simán elfér a túloldalt. Az illeszkedés egyébként jó, úgyhogy ideje alapozni és lefesteni. Itt pedig a végeredmény látható, nem túl esztétikus, de tönkre sem fog menni egy hamar, ezáltal adtunk egy pofont a tervezett avulásnak és a gagyi alkatrészeknek, úgyhogy én pedig köszönöm a figyelmet mára.